Sziasztok! Sziasztok! Az AKH abroncskereskedőház Cambium Networks bemutató Wi-Fi rendszert elemző esettanulmányunk után többen kérdeztétek, hogy mi az a roaming megoldás, ami ott alkalmazásra került, hisz említve lett, hogy ott a mobil eszközöknek gyorsan kell AP-t váltaniuk. Összeszedtük nektek a szabványokat, illetve megmutatjuk az alap roaming problémáját, és az epizód végére hoztunk nektek egy kis újdonságot, megérkeztek az új Cambium AX-es Wi-Fi AP-k, megmutatjuk ezt is nektek. Wi-Fi roaming. Miért is probléma ez nekünk? Alapjában oda vezethető vissza, hogy mikor az alap Wi-Fi szabványok létrejöttek, akkor még senki nem sétált a kezében ilyen pillekönnyű mobil eszközökkel, melyek Wi-Fi képesek, hanem úgy volt kitalálva, hogy megfogjuk a kis 5-10 kilós laptopunkat, letesszük egy helyre, kinyitjuk, bekapcsoljuk, fölcsatlakozunk egy Wi-Fi AP-ra, dolgozunk vele, munkavégeztével kikapcs, és átsétálunk vele egy másik helyre, ott újra bekapcsoljuk, újra fölcsatlakozunk a Wi-Fi-re, eltöltünk néhány órát, nem volt ez a AP-k alatt szaladgálunk, miközben a Wi-Fi dolgozna. Eltelt ugye némi idő, megjelentek mobileszközök, a tabletek, mindenféle hordozható Wi-Fi-s okos eszközök, melyeknél aktív Wi-Fi kapcsolatra van szükség, akkor is, miközben kezünkben fogva sétálgatunk egy telephelyen, egy lakásban, egy szállodában, illetve bárhol, ahol Wi-Fi-t használunk. Ezért a szabvány úgy fogalmazott, hogy mikor indul egy Wi-Fi képes kliens, körbenéz, megkeresi, milyen Wi-Fi AP-k szórják azt a hálózatot, ami bele van programozva, a legjobb térerővel bíró AP-hoz hozzácsatlakozik, és egészen ott marad, amíg akár 1 bit per szekundum morzsát ki tud csikarni abból a kapcsolatból. Ha ezt most átvetítjük a mai időre, amikor sétálgatunk a Wi-Fi eszközeinkkel, simán lehet, hogy van egy több AP-s lefedő hálózatunk, elindul az eszköz, fölcsatlakozunk egy fejünk fölött található AP-hoz, és elkezdünk mozogni. Romlik a kapcsolat, egyre rosszabb. Lehet, hogy már 6 másik AP alatt elsétáltunk, melyekhez sokkal jobb paraméterekkel hozzá tudtunk volna csatlakozni, de a kliens ugye ragaszkodik az eredeti AP-hoz, egész addig míg teljesen ellehetetlenedik az adatkommunikáció. Ha ez megvan, lebontja a kapcsolatot, és akkor néz újra körül, hogy milyen jobb AP-k találhatók a környezetében. Ezzel viszont rontjuk a többi olyan kliensnek az adat kapcsolati minőségét, akik ugyanehhez az AP-hoz csatlakoznak. És nincs valami megoldás erre a sticky kliens problémára mondjuk Access Point oldalon? Ó, dehogy nem, hát mielőtt ezek a szabványok létrejöttek volna, amiről majd később fogunk beszélni, AP oldalról voltak ilyen megoldás kezdeményezések. Az egyik például az volt, hogy ilyen minimum RSS-it, azaz minimum jelszintet be lehetett állítani per AP egy hálózatnál. Ezért, hogyha az AP-ra csatlakozott kliensnek a jelszintje egy bizonyos szint alá ment, akkor az AP fogta és lerúgta magáról az adott klienst. Gondolva, vagy remélve arra, hogy talán majd lesz jobb AP a kliensnek, a kliensnél elindul ez a körbenézek magam körül, megkeresem a legjobb jelszintű AP-t és ahhoz csatlakozok. Ha talált jobbat, akkor ez sikeres volt, ha nem, akkor meg úgyis megpróbált erre az AP-ra visszajönni, aki megint lerúgta magáról, és akkor jött egy ilyen leföl csatlakozási végtelen ciklus. Tehát ezért ez nem egy atombiztos megoldás volt, illetve ez egy nagyon időigényes volt ennek a konfigurálása, hiszen ezt úgy kell képzelni, hogy letelepítettünk egy Wi-Fi AP rendszert, elindultunk egy alaprajzzal, és vagy műszeres méréssel, vagy valamilyen jelszint méréssel magunknak rajzoltunk egy ilyen térerő felhő térképet, és ebből kilogikáztuk, hogy melyik AP-nál mi legyen ez a minimum jelszint. Olyan problémákat is adott, hogy ha a környezet változik, akkor ez a beállítás ez mondjuk már nem valós, illetve ugye a jelszintet azt így egy körben képzeljük el egy AP körül, lehet, hogy ebbe az irányba elmozdulva, meg ebbe az irányba elmozdulva más lenne a minimum jelszint, ahol le kéne csatlakoztatni magunkról, de hát úgy mondhatjuk azt, hogy ez volt az első próbálkozása az AP gyártók részéről, hogy valahogy valahogy kezdjünk valamit ezzel a ragadós kliens, sticky client problémával. Illetve időigényes volt ezt megcsinálni, tehát egy nagyobb, közepesebb kiterjedésű hálózatnál, hogyha azt mondjuk 1-2 ember csinálta, itt úgy kell közölni, hogy itt akár napok, hetek elmehettek ezzel a feltérképezéssel. És akkor jött a kliens, betették egy védőtokba, például egy ütésautókba, hogy ne törjék össze, és már is. Így van, és kezdődött előről a több hetes újra feltérképezés és optimalizálás.
Illetve itt még ott van az a probléma, hogy maga a váltás az egy aránylag lassú folyamat, hiszen ugye van a lecsatlakozási procedúra, üzenetváltás, keresek új AP-t, elkezdek nulláról egy új csatlakozási folyamatot, ez időigényes, ez bizonyos esetekben ilyen 1-2 másodperc is lehet, vagy hát több azért nem szokott lenni, 1-2-3 másodpercben azért beleférhet ez a dolog. Viszont mondjuk olyan alkalmazásoknál, ahol fontos a válaszidő, mondjuk VoIP-nál, vagy videótelefonálásnál, ez kritikus lehet ez az újra csatlakozási idő. Viszont ennek volt egy nagy előnye, kliens oldalról ez semmit nem igényelt, hiszen itt az AP kényszerítette a klienseket arra, hogy bontsák a kapcsolatot, és keressenek maguknak jobbat. Akkor ezt tovább gondolva jött hát úgy mondom, hogy a kontrolleres megoldás, amikor a Wi-Fi AP rendszerünk mögött áll egy kontroller, és itt nem olyan kontrollerre gondolunk, ami konfigurációt állítgat, hanem ténylegesen kontroller funkciókat tölt be. Mondjuk lehetett úgy, hogy a Wi-Fi AP-kba tettek ilyen speciális plusz szenzorrádiókat, ami nem az adatfolyamért volt felelős, hanem azt mondta, hogy monitorozza a környezetét. Ennek a monitorozás eredményét így betolták az AP-k a kontrollerbe, a kontroller szépen dolgozott, és kvázi a kontroller tudta, hogy idézőjelbe hol vannak az AP-i, hol vannak a kliensei, és ő utasítgatta az AP-kat, hogy most te AP ezt a kliens dobd le, mert tudom jól, hogy ez vissza fog jönni majd egy másik jobb AP-ra. Ennek a hátrányai ugyanúgy az a lassú váltás, ami az előzőnél volt, hisz egy teljes bontási és egy teljes csatlakozási folyamatot kellett végigvinni. Másik hátrányának lehet mondani, hogy ezt azért a drágább árkategóriába eső Wi-Fi AP-k tudták, illetve előnye volt az, hogy szintén itt is, hogy a kliens oldalról semmilyen támogatás ehhez nem kellett, mert a kliens az kapott egy sima csatlakozz le típusú utasítást, és ő folytatta erről a procedúrát, vagy kezdte erről a procedúrát, hogy keresek magamnak, másikat fölcsatlakozok. Na de ez volt a múlt, ezek voltak a régi szokások. Peti, belástad magad itt a roaminggal kapcsolatos szabványokba. Tied a szó, menjünk akkor végig rajta. Akkor roamingoljuk át egy kicsit a szót ide. 802.11r szabványról biztos hallottatok már, ugye ez egy elég régi 2008-as szabvány, tehát már több mint 10 éve élünk ebbe a szabványban. Mire jó ez a 802.11r más néven roaming szabvány? Ez a access pointok közötti gyorsabb váltást teszi lehetővé. Hogy Gergő is mondta, egy ilyen AP váltás egy kliens oldalról több másodperc is lehet, akár 2 vagy 3 másodperc is lehet. Hogyha ezt a roaming szabványt használjuk, akkor akár olyan 40 millisekundum környékére tudjuk lecsökkenteni ezt az access point váltást. Tehát mondjuk egy VoIP hívás, vagy egy videócall nem fog megszakadni, nem lesznek benne ilyen lagolások, hanem egész folyamatos lesz, egy kicsi kiesés talán tapasztalható, de igazából észre se lehet venni, mert maga a VoIP protokoll ezt a 50 millisekundumig tudja tolerálni ezeket. És hogy működik pontosan? Mit csinál? Mi van definiálva ebbe a szabványba? Maga a szabvány azért érdekesen működik. Nem hasonlít a Gergő által korábban elmondott kontrolleres megoldás, hogy itt nem a kontroller utasítja az access pointot, rúgja le a klienst, hanem a kliens dönt arról, hogy mikor csatlakozik át az egyik access pointról a másikra. Na de várjunk, akkor ezek szerint a kliens itt már tudja, hogy ő több access pointot is láthat? Igen, a kliens tudja, a kliens szkennel közben. Kétféle szkennelési megoldás van, az egyik a passzív szkennelés, amikor a kliens csak hallgat, és nem csinál semmit, csak várja az access point-tól jövő beacon frame-eket. A másik az aktív szkennelés, amikor a kliens küld egy frame-et minden körülötte lévő access pointnak, hogy milyen access pointok vannak körülöttem. Az access pointok erre válaszolnak, és megmondják, hogy ott vannak, ezért egy kicsit gyorsabb lehet a szkennelés. Amikor a kliens elkezd vándorolni az egyik access pointról a másikig, egy kicsit érdekesen működik. A régi metódus szerint lecsatlakozott a régi access pointról, és a másikra felcsatlakozott, ott újra autentikált, újra felvette a különböző beállításokat, QS-t, VMS-t, egyéb dolgokat. Na, a 802.11r-nél ez nem így működik. Míg a régi access pointon ott vagyok, majd az új access pointtal elkezdek kommunikálni, és lekommunikálom vele a megadott paramétereket, megadott üzeneteket,
és utána csatlakozok le a régi access pointról, és fel az újra. Ez néhány üzenetváltással meg tudjuk csinálni. Tehát végül is ez csökkentette le az 1-2-3 másodpercünket erre a 40 millisekundomra. Igen, ez csökkentette le, jócskán le tudtuk csökkenteni. Sőt, ez a két access point közötti kommunikáció igen érdekes, a kliens kétféle módon meg tudja oldani. Ez egyik az over the air, amikor a kliens egyszerre beszél a régi access point-tal és az újjal, wireless-en, és van egy úgynevezett over the DS funkció is, amikor az új access point-tal nem wireless-en kommunikál, hanem a régi access point-ot felhasználva kábeles hálózaton keresztül adja át ezeket az információkat neki, ezáltal még jobban le tudja csökkenteni a késleltetést, és nem terheli annyira az airtime-unkat sem. Van ennek valami limitációja? Tehát például csak EAP titkosításnál tudom használni, vagy csak PSK-nál, vagy bármilyen limitációra kell figyelni, mikor erre tervezünk hálózatot? Hát igen, az EAP-nál és a PSK-nál lehet ezeket használni, jól mondod, viszont annyi, hogy az EAP-nál lényegében majdnem, hogy kötelezően érdemes használni, mert egy EAP-os titkosítás a rádiószerverre történő autentikáció miatt elég hosszú időt vesz igénybe, és ott jócskán le tudjuk csökkenteni ezt a késleltetést. És a másik limitációja, hogy egy pár évvel ezelőtt lényegében feltörték ezt a 802.11r-es protokollt, illetve találtak benne egy biztonsági rést, ami a PSK-s autentikációnak a törése lehet, de ha EAP-os autentikációt használunk, akkor ezt ugye nem lehet törni. Tehát EAP-nál biztonságban vagyunk, és PSK-nál még a mai napig ott van ez a sebezhetőség ezek szerint. Bizonyos gyártók már kijavították. Értem. Tehát akkor itt a kliens néz körül, maga körül milyen AP-kat láthat. Van ennél még gyorsabb, vagy optimálisabb megoldás, hogy esetleg az AP-k értesítgetik a klienseket? Természetesen ilyen is van. Ugyanúgy 2008-ban megjelent a 802.11k szabvány, ami kicsit bonyolítja ezt az egészet, illetve plusz funkciókat ad hozzá. Ebben a 802.11k-ban az lényegében az access point le tud küldeni üzeneteket a klienseknek, hogy milyen egyéb access pointok vannak még a környezetben. Ez azt jelenti, hogy meg tudja mondani a kliensnek, hogy milyen frekvenciákat kelljen neki monitoroznia, hogy azokra fog tudni csak átroamingolni, mert csak azokon vannak plusz access pointok, amikre át tud csatlakozni. Ez egy igen érdekes metódus a kliens és az access point közt, mert a kliensek folyamatosan adnak információkat az access pointnak különböző mérések alapján. Hogy milyen távol van az access pointtól, mekkora zaj van a környéken, mekkora linksebességed van, és még több egyéb információkat, és ezeket az access point felhasználva tudja a klienseket értesíteni ezekről az információkról, hogy milyen frekvenciákon szkenneljen a kliens. Peti, én itt fölírtam magamnak 9 különböző mérési eljárást, vagy mért paramétert, ami a K-szabványban van. Ilyenek a beacon, frame, channel load, noise histogram, station statistics, és még egy csomó néhány. Viszont van benne olyan, amit így, én úgy értem ezek, hogy a kliensnél van értelme mérni, meg van, amit csak az AP-nál, tehát akkor itt igazából mindenki mér, mindenki küld mindenkinek mindenféle adatot, ezek az AP-nál koncentrálódnak, igen, és akkor ők majd a kliensnek a megfelelő adathalmazt leküldik, amik elősegítik ezt a roamingot. Igen. És igazából akkor ez nem magáról a roamingról szól, ez a roaming előkészítése. Tehát az itt megkapott adathalmazból az R szabványt felhasználva, amiről az előbb beszéltünk, fog majd a kliens átroamingolni a következő AP-ra, ha jól értem. Igen, pontosan. Szuper. Van-e még olyan szabvány, ami így a roaminghoz kötődik, és gyorsítja, vagy javíthatja a roamingolásnak a körülményeit, paramétereit? Tele vagyunk szabványokkal. Ilyen például a 802.11v szabvány. És itt, ha jól tudom, akkor nem a W, mert az valamilyen titkosítással kapcsolatos, hanem igen, ez a szimpla V szabvány. Igen. Erre figyeljünk. A W ugye a Management Frame Protection, itt most a 802.11 sima V szabványról beszélünk, ami pedig igazából a terhelés elosztás load balancing, illetve az akkumulátor üzemidőre vonatkozik. Itt inkább a load balancingot vonnám be a roaming szabványba. A load balancing segítségével képesek a access pointok és a kliensek feltérképezni a topológiát, és megnézni, hogy melyik access pointon mekkora sávszélesség lényben, mekkora terhelés érhető el, és a klienseket az access point megkérheti arra, hogy vándoroljon át az egyik access pointról a másikra a jobb airtime érdekében, a jobb topológia, a jobb rendszer kihasználás érdekében. Ezáltal nagyobb sávszélességet tudunk elérni, és kisebb késleltetést. Tehát akkor összefoglalva beszéltünk arról, hogy
Van szabvány arra, hogy mindenki ismeri a saját környezetét, és nem csak azt az egy szemeszközt, amivel ő éppen kommunikál. Van szabvány arra, hogy a kliens mikor vándorolni akar, hogy tudja ezt gyorsan megtenni, és akkor most lett egy szabvány itt a felsorolásban arra, amikor az AP utasítja a klienst, hogy menjen át egy másikra, mert mondjuk ő rajta túl sok kliens van, akár darabszámra, és tudja, hogy a szomszédján fel annyi van, akkor néhányat így át tud oda szervezni. V-szabványhoz még ugye megemlítettük az energiagazdálkodást. Itt az energiagazdálkodás is része a 8211V-nek, ami azt jelenti, hogy a klienseket el tudjuk küldeni egy ilyen hosszabb ideig aludni, amíg nem megy a processzoruk, nem megy a rádiós kártyájuk, ezáltal a kliens oldalon energiát tudunk megtakarítani, például egy mobileszköznél ez elég fontos lehet. Hiszen ugye akkumulátoros eszközökről beszélünk manapság, melyek roamingolgatnak és sétálgatnak és vándorolnak. És például egyik ilyen megtakarítás, hogy a multicastot képes átalakítani unicasttá. Mert egy multicast ugye sok idő, amíg leküldi az access point a kliensnek egy multicast üzenetet, mert legalacsonyabb moduláción kell mennie, még egy unicastot elég rövid idő alatt le tudja küldeni, mert ez mehet a maximum moduláción is akár. Tehát a kliens rádiós kártyának nem kell, hogy sokáig menjen, elég csak egy rövid néhány nanoszekundumig mennie, mert gyorsan megkapja azt az üzenetet. És manapság ugye ez kritikus, ez a kibírja a lefekvést a telefonom, hogy töltőre tegyem, vagy napközben kell töltő után rohangálnom. Foglaljuk akkor ezt össze, kicsit vissza a régi multi dolgokhoz, amikről én itt az elején meséltem, az volt előnye, hogy nem kellett kliens oldalról támogatni, hátránya, hogy nem volt pontos, illetve lassú volt. Akkor voltak ezek az új szabványok, amiket te most bemutattál nekünk, itt ugye viszont már kliens oldalról is támogatni kell ezeket. Bizony. De hát milyen kliensek támogatják? Ugye beszéltük, hogy ez 2008-as szabvány, 2012-es szabvány, azért elmondhatjuk, hogy mondjuk egy ilyen 5 évnél fiatalabb eszközök azért ma már támogatják mind az R, mind a K, mind a V szabványt? Igen, hogyha nem egy megadott bizonyos külföldi országból rendeljük őket, akkor biztos, hogy támogatják őket. Például a 8211R és a K szabvány, az 2008-as szabvány, az iPhone 4S-től felfelé már támogatja például, míg a V szabvány az 2011-es szabvány, az pedig 5C-től felfelé támogatja az Apple például. Az Android meg már elég régóta. Én olvastam egy cikket, hogy a Windows 10-ben például magában a Windowsban már ez benne van nagyon régóta, igen. Viszont itt a Wi-Fi kártya driverre kell figyelni, hogy az benne legyen. És hát gondolom Linuxnál meg ugyanezt, hogy a kernel tudja, hát ugye a Linux sokkal több építőkockából tevődik össze, ott meg kell néznünk, hogy a használt disztribúciónk támogatja ezt, és mi van a chipsetekkel, tehát amik az eszközben a chipek benne vannak? Hát azok a legfontosabbak, hogy milyen eszközöket választunk, hogy ilyen régebbi eszközöknél értelemszerűen még nincsen benne, például a régebbi VoIP készüléknél, de az újaknál már benne van. Az adatlapon meg kell nézni ezeket. Tehát akkor elmondhatjuk, hogy a manapság sűrűn használt laptopok, tabletek, mobiltelefonok ezt tudják, ha pedig ipari környezetben mondjuk vonalkódolvasó vagy vonalkódolvasóval összeépített PDA-val szeretnénk használni ezeket a roaming protokollokat, akkor gyártói adatlapból ezt biztos meg lehet állapítani, és úgy kell vásárolni ezeket az eszközöket az adott helyekre. Nézzünk egy ilyen eszköz például, Access Point oldal, ami támogatja. Itt van előttünk az új Cambium AP. Peti, mondja egy pár paramétert róla. Hát győzzél meg, hogy miért vegyem meg. Mert nagyon jó. Maga ez a Cambium XV3-8 néven hallgató első Cambiumos AX-es eszköz. Ezeket az elmúlt időben felsorolt szabványokat mind támogatja, sőt ezen kívül még rengeteg más szabványt is támogat. Hogy miért vedd meg például? Hát 2,4 GHz-nél nagyon jó 4x4-es rádiót tartalmaz, 5 GHz-nél 8x8-as rádió, ami akár szétbontható 2 4x4-esre is. Ezt egyszerűsítsük le, vagy illetve magyarázzuk meg, tehát 2 darab 4x4-es rádió, melyek eltérő frekvencián tudnak üzemelni. Bizony, eltérő frekvencián működik, és így akár nagyjából olyan 6 gigabit per szekundumos wireless-es throughputra is képes. Már majdnem megvettem, mondja még egy pár jó dolgot róla. 2 Ethernet port, egy gigás, meg egy 5 gigabites Ethernet porttal is rendelkezik. Van benne Bluetooth is. Mit mondjak még? Esetleg speciális felhasználásra? Például, hogyha otthon van egy jó kis vonatod, vagy héved, még vasúti minősítéssel is rendelkezik. Ezek nagyon jól hangzanak eddig. Adatbiztonság? Adatbiztonság szempontjából támogatja már a VPA3-at is, tehát már a legmodernebb követelményeknek is megfelel. Tápellátás igény? AT tápról már működik, ha nem használjuk a benne lévő Bluetooth-t, egyébként pedig értelemszerűen BT tápot használ már.
Ez egész ígéretes eszköznek tűnik. Alig várom, hogy csináljunk róla egy bemutató videót, meg hogy leteszteljük valahol, és hogy itt jól megnyomkodhassuk. Köszönjük, hogy megnéztetek minket, ez volt a nagy roaming összefoglaló videónk. Ha kérdésetek, észrevételetek van, akkor lent a kommentekbe ezt megtehetitek. Iratkozzatok fel a csatornára, ha tetszett, nyomjátok meg a csengőt, hogy értesítést kapjatok az újabb epizódokról. Jövő héten találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!